Na, sziasztok gyerekek, ebben a mai videóban nem más fogunk csinálni, mint Fortnite-ozni. És itt van valami barátunk, csak sajnos őt most nem hallhassátok. És én sem hallom. Jaj. És most egy új kamera szemszöget használok. És elég sok Fortnite-os tartalom lesz. Hát ja, ugorjunk is oda hozzá gyorsan, mert kicsikét, nem tudom, kicsikét nem olyan jó játszik. Tudjátok, nem pro, én közepes játékos. Ilyen, tudjátok, ilyen bronzérmes lenne, nem tudom én milyen. Hát mivel én már oda nem érek el, srácok, ezért nekem ide kell jönni. Amúgy se értem volna, hogy és ez kényszer lett volna a hátamon, mert ott nem kaptam volna fegyvert. Amíg én oda bemegyek, addig valaki letúrhat, megölhet, bármi. Szóval, ja. És akkor kezdjük is el kilútolni ezt az egész helyet. Remélem valami jó fegyvereket is fut be, milyen igazán jó fegyvereket. Ember. Nyugi. Nyugi, srácok. Elintézzük. Elintézzük. Azt mondjam. Lőd már le! Lőd már le! Hallj már meg! Halljál már meg! Jó, van nála hír. Nem érdekel, van nála. Illetve jó, itt a barátom, ez az. GG, srácok. Menjen a kommentbe a GG. Hú, gyerekek, ezt megúsztam. És amúgy, bocsánat, hogy beleszólt az előbb anyukám, csak azt mondta, hogy hívni fognak a telefonba, hogy jön a pizza. Igen. Köszönöm. Na, dob már ki. Na. Így. Várjál meg. Na. Ember erre föl meg elmegy. Na mindegy. Én támadok. Jó. Ide kell menni. Fight. Mehet. Gyere ide, nem bánt a bácsi. Így. Oké. GG. GG. Ott van. Mindenféleképpen garantálom, hogy nézzetek, mert olyan jó tartalmak lesznek, hogy csak garantálni tudom nektek. Lesz benne izgalom. Jó. Így. Jó. Szerintem már lehet biciklizni. Menjünk. Nem érdekel engem ez az újratöltés. Ez rossz, nem kell. És akkor menjünk a lövés fele, azt hiszem, ha minden így fúrok, készen állok. Jó, jó, mehetek. Jó. Ej, add vissza, add csak vissza, ember. Mindent én ölök meg.
hílálnom kell. Gyere ide le! Majd utána... Jó, tudjátok mit? Nem lehet építeni. Ilyen srácok, nem tudok építeni, nem tudom miért. Jó, megölte. GG. Nem tudok egyáltalán. Kövessen engem. Eléggé jó állunk. Ó. Yes. Hé, nem menj oda, nem lehet megölnek, és ezek lehet prók. Mi? Mindegy. Nem érdekel most. Egyelőre. De ne, hol kell menni? Srácok, hol kellene menni? Nem. Ezt nem hiszem el. Jó. Oké. Itt van. Ó, srácok! Mert a GG! Jó, én most egy multifunkcionális pró vagyok. Mindenkit megölök. Így. Tessék, ott a heal. Jó, nyisd ki. Gyere már Béla, bazd meg! Nem is az a neve, hogy Béla, de mindegy. Gyere, öld meg. Úristen, de noob! Hú, de noob! Úristen, de noob! Mindenkit megölök, aki az utam. De noob! Oj. De noob! Nem érdekel. 1v1. Srácok! Ezt megnyerjük, ember! Lenokkolom a egyiket, de ő nem bírja a másikat. Hú, srácok! Ez egyenlőre nagyon idegesítő kezd lenni. Hogy ez nem hiszem el. Nem tudta megölni azt a két embert. Vagyis egy ember, bocsánat. Ezeket a izéket meg nem claimelem, bár nem is értem, hogy minek ezek a Battle Pass-ba. Már vicc ez a Battle Pass, egyedül a Tigris tetszik, meg a Peter Griffin. Többi nem tudom mi a véleményem róla, hát nagyon rossz. Ez de menő. Na, gyere csak egy bátor. Várjál, mindig making error. Most gyerekek, ezt a gyereket most azért szét fogom lőni, mert nem ölte meg azt a két embert. És ne értsetek félre azzal, hogy most nem, hogy noob. Hát de megölök. Vagy hány killem volt? Nekem volt vagy 6 killem. Így meccs elején megöltem a bosst is, de egy embert nem bírt megölni, szóval most is szét fogom fullozni a gyereket. Szóval, ja, azt hiszem majd hogy tudjátok, ilyen kis barát egy, meg lehet scammerget, minden. Jó, igen, ezt meg is vesszük így. Egész item, csak dehogy. Pedig de jó lenne. Gyerekek, nekem az a véleményem, most
ezről a gyerekről, akivel most játszok. Hogy egyszerűen egy noob. Értem, de már 2 éve játszik gyerekek 2 éve, és egy embert nem bír megölni, ráadásul hátból. Én még megértem azt, hogy engem megöl, azt tudom, mert 4 HP volt, vagy mennyi, plusz 50 pajzsom, 54. Nem tudom, de inkább 1v1 viszek vele, mert ez így nekem nem jó, ez nem járja. Szóval kezdjük is neki. Havok. Fedd már fel! Na. Így. De mit veszi fel előlem ez a copyright piszi? Most jön le. De nem áll, ő meg tud építeni, én még nem tudok. Hoppá, de nem bírok építeni, és ez rossz. Gyerekek, mit rontottam el, hogy nem bírok építeni? Nem érdekel. Mit rontottam el? Várjatok egy percet. Tényleg csak egy percet, hát mi ez? A Bricktones. Accept. Így. Lehet már tudok. Nem. Jó! GG! Megoldva. Oké, GG. Megoldva. Mindenféleképpen. Hát az ott egy kicsit homályos, nem tudom nektek, hogy jön át a fegyvereknél. Nekem nagyon homályos. Hoppá. Így. Ahogy lejöjjön. Nem tudom, egy non-scope-ot be kéne tolni XP-ért. Most nagyon kéne, gyerekek. Az az XP. Hopp! Tudom, az nem no-scope volt, beközelítettem. De srácok, 2 snipert veszek fel, nem érdekel, 2 sniper. Ez, meg az. Ez, meg az. 2 sniper lesz nálam. Úgy kisnipolom a gyereket, halljátok. Én leszek 2023 Guinness rekord. Mert építsél már fel, mert úgy kilövöm alól az ember. Hallom, most valamit én megcsináltam, vagy nem tudom, de egy lövésből kilőttem alóla. Mondom, hogy ez nem normális, hogy egy lövésből. Mi, gyerekek? Láttátok azt a non-scope-ot? Hogy le-non-scope-oltam már azért? Most megöljük. Azért az a no-scope, az kemény volt, mondom, ha kéne már no-scope, azt ebből beadja, Azért, ha róla van szó, azért jó játékos, nem azt mondom, hogy nagyon noob. A gyerekek, most mit állítottam be? Mi ez? Én bot, minden. Jaj, de szeretem én bot. De nekem mit állítottam be? GG.